Jenő Psalmus Hungarikus részlet. Vagy fél ezernyi dalt megírtam, se szót magyar, még le nem írtam. Csábított minden idegen bozót, minden szerelmet bújtató liget. Ó, mi barult szememre, hogy meg nem láttalak te elhagyott te bús kopársziget, magyar sziget, a népek óceánjá. Elhagytam koldus tékozló apámat, s aranyatást, amíg gonosz fiú. Mi szent vagy te koldusság, s te sárarany, te szépség, mi hiú? Koldus apám visszafogadsz -e, bedölt viskódban helyetett ha most lábadhoz barulok, s elédöntöm minden dalom, s férges rongyai csókkal illetem, s üszkös sebeit tisztára nyalom. Nagy sötét átkot mondok magamra, verset, mely nem zenél, csak felhörög, egyetnyitó, poklotnyitó átkot, hogy zúgjon, mint a szél, bőgjön, mint megtépet szakáló vénzsidó, zsoltáros jajgatás a babilon vizeinél. Epévé változzék a víz, mit lenyelek, ha téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszeget üssenek át, mikor nem téged emlegett. Húnyjon ki két szemem világa, mikor nem rád tekint népem, te szent, te kárhozott, te drága. Nyolc nemzet nyelvén szóltam életemben, s minden fajták lelke fürdetett. És most mégis, mégis áruló vagyok, a minden eszme sajgó árulója. Most mégis bűz barlanglakó vagyok, vonító, vad ki, vackát, félti, ója, vadállat, tíz és csattogó agyar. És ki eddig mondtam ember, most azt mondom magyar. És háromszor kiáltom, és holtomig kiáltom. Magyar, magyar, magyar. Mert annak fia vagyok én, ki a küszöbre téve, a külső sötétségre vettetett, kit vernek ezer éve, kit nem fogad magába soha a békeréve. Pércsúrgat rám, és nem tudom lemosni. Jajt hallottam, és nem tudom feledni. A holtakat nem tudom eltemetni. Egy eszelős dal lett az utitársam, rekeddal, nem zenél, csak hörög, mint a szél, zóg, mint vihartól ráncigált fák, babilon vizeinél. Epévé változzék a víz, mit lenyelek, ha téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Húnyjon ki két szemem világa, mikor nem rád tekint népem te szent te kárhozott, te drága. Mit nékem, mikor tetsz halott véreimre hull már a föld és dübörög a hant, mikor a búskor harsonája falakat dönt és lelket ingat, mikor felejtett ősi szóra kell megtanítni fiainkat, mikor rémit a falvak csendes, elönt a semmi árja minket, és szülni kell és nemzeni, s magunk képére kalapálni ványa gyermekeinket. Mit bánom én a történelmet, s hogy egykorom mi volt? Lehetsz-e bölcs, lehetsz -e költő, mikor anyát sikolt? Fáj a földnek és fáj a napnak, s a mindenségnek fájdalom. De aki nem volt még magyar, nem tudja mi a fájdalom. Vallom, hogy minden fegyver jogtalan, a szelíd Isten könnyezett, s úgy tanította ezt, ám annak a kezében, kit fegyver szarongat, a fegyver megdicsőül, és ragyogni kezd. Nekem is fáj, hogy búcsúzom, mert immár más utakra kell mennem. Beígyzeg most a trónja vesztett magyaristen Isten parancsa bennem, és én nem tagadhatom meg őt, mikor beteg és reszkető, és nincs többé hatalma, mikor palástja szafatos és fekvőhelyes szalma. Nincs más testvérem, csak magyar. Ha virrasztok, miatt állok poszton, csak tőle kérek kenyeret, csak ő, kivel a kenyeret megosztom. Sok tévejgés és sok kanyar után jutottam el ide. A bűnös is magyar, a tolva is magyar, a gyilkos is magyar. Itt nincsen alkú, nincsen semmi, Zúgjon fel hát a magyar Zsoltár, dúljon a boldog éjállamokon, seperjen át a fekete tarajos és hideg hullámokon, férkönnyet csepegő fákják fényinél, Babilon vizeinél. Epévé változzék a víz, mit lenyelek, ha téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Húnyjon ki két szemem világa, mikor nem rád tekint népem, te szent, te kárhozott, te drága. Száraz nyelven kisebzett, égő fejem zavart. Elindulok, mint egykor csoma Sándor, hogy felkutassak minden magyart. Székelyek, ott a Bérceg-szikla mellén, üljetek mellé. Magyarok ott a Tisza partján, magyarok ott a Duna partján, magyarok ott a Tóth hegyek közt, s a szőlő hegyek közt, üljetek mellé. Magyarok Afrikában, Ázsiában, Párizsban vagy Amerikában, üljetek mellé. Ti eztán születők, s ti porló csontú ősök, ti rég halott regősök, ti bértanuk ti hősök, üljetek mellé! Ő Ülj ide, ide, népem, s hallgasd, amint énekelek, amint a hárfa húrjait, feszült idegem, húrjait jajgatva tépem, Ó népem, árva népem, dalolj velem! mint akit füstös lángokra szítottak vérszínű, ósetét nehéz fanyarborok. Dalolj velem hörögve, és zúgva, és deregve tízmillió, százmillió torok. Énekelj, hogy világgá hömpöljögön zsoltárod, mint a poklok tikkat kénkövessele. S Európa fogja befülét, fülét, s nyögjön a borzalomtól, s őrüljön bele. Epévé változzék a víz, mit lenyelek, a téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Húnyjon ki két szemem világa, mikor nem rád tekint népem, de szent, de kárhozott, de drága.